percekben az egészséges életmódról, ételekről beszélgetünk majd, de hogy ezt a beszélgetést miért Zákányszéken a Lourdes barlang előtt kezdjük el, az talán egy kis magyarázatra szorul. Tisztelt Homokháti TV nézői, köszöntöm Önöket, és borzasztó egyszerű a válasz. Sok helyen kell igazat mondani. A templomkert, a templom az egyik ilyen hely, ahol igazat kell mondani, és igyekezni kell az élet egyéb területén is igazat mondani, de van olyan a mai világban, hogy kicsit egyszerűbb hazudni. De ha valaki egyszer hazudik, arra utána azt mondja, hogy hát ez szokott füllenteni, és már nem veszik komolyan. Tehát egyetlen egyszer sem, ez zéró tolerancia. Nem úgy van, mint a 20 000 forint környéki lopás, hogy ez ilyen megélhetési bűnözés. Itt sokkal nagyobb pénzekről van szó, és sokkal nagyobb bűnözésről. Ezt a bűnözés szót most idézőjelbe tenném, de a valóságban tulajdonképpen miután nagyon sokan tudnak arról, hogy ez helytelen, el lehet mondani, hogy szándékos bűnözés, szándékos egészségrontás. Miről lenne szó? A ételeinket olyan kiegészítőkkel látják el, ami hosszabb távon, és ha minden élelmiszerben benne van, károsítja a szervezetet. Itt főleg a vízmegkötőkről, a zsírmegkötőkről beszélek, az egyéb állományjavítókról, nem beszélve az ízfokozókról. Zákányszéken vagyunk, a templomkertben, a Lourdes barlang előtt. A Lourdes barlangot tulajdonképpen el lehet mondani, hogy egy már akkor idős asszonyka volt, a Vas Ferencné pap Veronika építette. Ők életüket végig dolgozták, egy kicsi pénzt összegyűjtöttek, és ő úgy gondolta, hogy még életében próbálja ezt úgy elkölteni, hogy a lábnyoma itt maradjon Zákányszéken. A pap család besegített neki, és a magyar pappistájék hozták a Szűz Mária szobrot Lourdesból, és Széll Zoltán bácsi elment Lourdesba szintén, és ő pedig a vizet hozta onnan. Miért a víz? Mert a víz, elmondták, stratégiai kincs lesz, nem sokára, már is az. Amit mi most iszunk, és főleg ha mélyfúrású kutakból jön, azok több ezer éves vizek. A Lourdes barlangnak, a Lourdes víznek, mivel búcsújáróhely, van különleges tulajdonsága, és ez a különleges tulajdonság emberek százezreit csábítja Lourdesba, isznak a vízből, imádkoznak a vízből, és csodálatos gyógyulások is történtek. Ezeket a csodálatos gyógyulásokat dokumentálták is, és tulajdonképpen ennek a Lourdes víznek van titka. A Budapesten, a Szent Margit gimnáziumban 2 előadást már fölkérésre tartottam. Ez a Gellért-hegy lábánál van, gyönyörű, olyan szinte, mint a parlament, egy gyönyörű leánygimnáziumnak épült, jelenleg is gimnázium. Ott tartottam 2 előadást. Elmondtam, hogy a következőt, amit majd tartok, azt a Lourdes házba óhajtom megtartani, ha sikerül, mert a Lourdes háznak, a Lourdes víznek igenis van titka, és igenis gyógyít. A Magyarország területén ugye sok szent helyet, búcsújáró helyet ismerünk, mindegyik valamilyen úton, módon kúttal, Szent kút, Mária kút függ össze, és ez sem véletlen. Tehát a víznek a jelentősége sokkal nagyobb, mint ahogy gondolják. Van egy olyan uniós elvárás, hogy a vizeket arzéntalanítani kell, vastalanítani kell, mert ezek mennyire károsak az egészségre. Igaz. Az arzénnak, amit a vízzel is megihatjuk, de a halaknak a húsába is van, és másfelé is. Tehát az arzénnak a biológiai hatása az emberi szervezetre pontosan olyan, vagy megközelítőleg olyan, mint az antimoné. Most kéne mondani, hogy akkor az antimon hol van? Hát körülöttünk mindenütt. Szó szerint mindenütt. A PET palackok
műanyagából, abból antimon pici mennyiségben oldódhat ki, nem biztos, mindenki ráírják, hogy károsodást nem okoz. De bizony, ha kioldódik egy kis antimon, megnézik az emberi szervezetet, rájönnek, hogy pontosan olyan, mintha arzén mérgezése lenne. Fölhívnám a figyelmet arra, hogy ezeket a PET palackokat utána összegyűrik, összenyomják, és hajórakományszámra viszik Kínába, ahol gyönyörű fonalat, sejmet fonnak belőle, és ezt a műanyag ruházatot utána fölvesszük. Fölvesszük a legintímebb területekre is, a fehér nemük gyönyörűek, de ez mind PET palackból van. Tehát mind műanyag, mind ásványolaj származék, és ez pici mennyiségben a bőrön is fölszívódik. Aki nem hiszi, próbálja el, elmegy szaunázni, jól kiizzad, letusol, leméri magát, és utána bemegy a jacuzziba egy fél órára, utána újra leméri magát, és ha pontosan mérleg, icipicivel nehezebb. Tehát a bőrön keresztül is szívódik vissza víz. Nem csak víz, ezek a műanyagból kiáramló anyagok. Ami kiáramlik ebből, ez nem csak a műanyagnak az alkatrésze, hanem amit mosáskor benne hagyunk. A mosószerek nagy része foszfát tartalmú, amiről majd később elmondom, hogy mennyire káros, és tiltják a foszfát tartalmú mosószereket, mert ez az emberi egészséget károsítja. Na most ebből egy kevés az emberi szervezetbe fölszívódik. Vannak az öblítőszerek, abban is vannak különböző illatanyagok, mesterségesek, és ez is az bőrön keresztül bizony visszaszívódik. Ezek olyan minimális mennyiségek, hogy elhanyagolhatónak titulálják, közben a hosszabb emberi élet során bizony bejut a szervezetbe. Nem akarok sokáig papolni, mert tulajdonképpen ezeket a dolgokat mindenki tudja, mindenki hozzáfér, mindenki olvashatja. Csak mindenki elhanyagolhatónak tartja, mindaddig, amíg nem lesz a civilizált világ egyharmada cukorbeteg, egyharmada tejérzékeny, tercukorérzékeny, a másik egyharmada túlsúlyos, már nem is tudom, hanyadik egyharmad, mert már mindenki beteg, na de még mindig vannak az elhízottak. És jönnek a hiperaktívak. Hiperaktív a gyerek az iskolába, el kell mondanom, szerintem a foszfát miatt. Ez nem bizonyított, mert senki nem áldoz arra pénzt, hogy a foszfátnak a káros hatásait kimutassa. A másik, ami nagyon-nagyon, az allergia. Ez nagyon fontos az életünkben, mert lassan már nem csak hogy az egyharmada a népességnek, hanem több mint fele allergiás valamire. Erre, arra, amarra. Halljuk az autoimmun betegségeket. Az autoimmun betegségek olyan megfoghatatlanok, és olyan, amitől nem szabadul egész életébe. Zsugorodik a szervezete, és a munkaképessége szinte végleg elvész. Ezek az emberek ellátásra szorulnak, nagyon súlyos gyógyszerköltségek, egészségügyi ellátás, és nem tudjuk, sosem tudjuk meg, hogy mi lett volna, hogyha ezek az emberek megpróbáltak volna természetes élelmiszert megenni, ami nincs kiegészítve, ezekkel a bizonyos fokozókkal, de el kell mondani azt is, hogy hiába eszik valaki egészséges ételt, bizonyos dolgok hiányoznak már a földből, a növényből, az állatból és az emberből is. Ezeket a mikroelemeket bizony pótolni kell. Ezért a táplálékkiegészítőket igenis pártolni kell, de megfelelő mértékig, és tudni kéne, hogy mit. Sokat beszéltem, elmondanám azt, hogy dr. Müller Károly előadása fönt van az interneten, meg lehet nézni. Ez 2 előadás, 2x30 perc, 5000 fölött van a megtekintés. És miután állatorvos vagyok, elmondanám önöknek, hogy akadémikus, professzor, tanárom, ismerősöm, jó ismerősöm, mondta valamikor még egyetemista koromban, vegyétek tudomásul,
hogy az orvos az embert gyógyítja, az állatorvos az emberiséget. Hát most elkezdjük a gyógyítást, de csak papolva, mert senkit nem lehet kényszeríteni arra, hogy kövesse ezeket a lépéseket. Pap Lajos professzor barátom, aki Pécsen volt a szívsebész, híres ember, sok-sok előadást tart, sokszor elmond bizonyos dolgokat, és amikor megkérdeztem tőle, hogy nem érzi, hogy szinte nincsen eredménye az ő előadásainak, ingyen megy bárhova az országba, azt mondta, hogy ő megnyugszik a lelke, mert ő elmondta. Minden egyes mondatáért törvény előtt is vállalja a felelősséget, de még egyetlen egyszer sem perelték be. Tehát amit én mondok, ez nem teljesen az én kútfejümből van, hanem professzorok, akadémikusok mondatait szűrtem össze. Elmondanám még az állatorvosok védelmére, hogy az egész világon a nagyipari élelmiszer előállítás nyomására az állatorvosi szakma kezd visszaszorulni. Mert az állatorvosok nem voltak megvehetők, vagy részben nem voltak megvehetők, és ők még ma is elmondják azt, amit a medicinában ők megtanultak. Nem úgy vagyunk, mint egy humánorvos, hogy egy ember, nálunk sok fajú állat van, ezeket mind tudni kell kezelni, mindenki másként reagál. Vegyük tudomásul, az ember egy és megismételhetetlen, önmagában, ha többen leszünk, most már lassan 7,3 milliárdan vagyunk, nincs két egyforma, az egypetéjű ikrek sem egyformák, mert a testi sejtek lehet, hogy egyformák, de a szellemük, a lelkük, mert ugye valami ilyesmi is van, ez bizony nem. Tehát hiába klónoznak egy embert, az ugyanolyan aggyal nem fog megszületni. És most önöket elhívnám egy kis kirándulásra, elmegyünk Beszegedre, ott van egy kis üzlet, amire az van kiírva, hogy kistermelői áruk Müller doktor ajánlásával. Itt termelők árulnak, zömében zákányszéki termelők, és olyan árut, amit meg szabad enni. Nem mondom, hogy bio, mert az egy másik nagy fogalom, hanem olyan, amit meg szabad enni. És miután állatorvosként beszélek, megkérdezem önöket, hogy tudják-e, hogy hívják a macskát? Cic. És ha hallássérült a macska, mint ahogy én is, akkor azt mondják, hogy cic! Vegyék tudomásul, hogy az ember, ha hall valamit, meg is érti ezt, amit én most elmondtam, de lehet, hogy sokkal hangosabban kéne mondani, ilyen harangszóval, hogy vegyék tudomásul, hogy az utolsó harang ütött nekünk, itt már sárga cédulát kell kiosztani, amit megeszünk. Megeszünk gyógyszerben és nagyipari élelmiszerben. Mindenki tudja, látja, a gyógyszerek mellé föl van sorolva a mellékhatás. A mellékhatás az azért van, hogy már felsorolva, hogy mindenki tudja, hogy milyen kockázatot vállal, ha beszedi. De az orvos is kénytelen fölírni, mert ő tudja, hogy a mellékhatások kisebb bajt okoznak, mintha hagyja a betegséget. De, még egyszer megismétlem, az oki gyógyítás az nem abból áll, hogy diagnosztizálom a betegségét, és utána ezt a betegséget próbálom gyógyítani, a szívgyógyász a szívét, a vesegyógyász a veséjét, a bélgyógyász a bélrendszerét, és egy olyan rendes, tisztességes ember, mint valamikor kicsi fölszereltséggel, azok a körzeti orvosok, házi orvosok, azok a mindenki doktorbácsia, az még nézte az embert. És elmondta Biacsi doktor itt Zákányszéken sokaknak, hogy fiam, eddig az egészségedet adtad a pénzedért, most a pénzedet adod az egészségedért, de ez nem megy. Én sem tudok segíteni, és én sem. És akkor most bemegyünk Szegedre, megnézzük ezt a kis boltot. Ez olyan hely,
Én a Madács Imre gimnáziumba jártam Szegeden, ott azt mondták, mármint Madács Imre mondta, hogy egy talpalatni hely elég nekem, hol a tagadás lábát megveti, világodat meg fogja dönteni. És meg is fogja dönteni, mert ez a civilizációs világ ezzel az élelmiszerrel nem fog sokáig élni. Doktor úr, először is arra lennék kíváncsi, hogy állatorvosként mi adta az ötletet, hogy egy kistermelői áruk piacát hozzon létre, alakítson ki itt Szegeden? Nekem régóta heppem ez, hogy a civilizációs ártalmakat próbálom az oki oldalról megközelíteni. A civilizációs ártalmakat úgy kell érteni, hogy Észak-Amerika és Európa területén, ahol az emberek az elkényelmesedett életmódot folytatják, és nem kell már a napi betevő élelemért annyit dolgozni, bár sokat kell, de a napi ételt meg tudja venni. Na most ételt veszünk, de nem táplálékot, és nem élelmiszert. Szeretném, hogyha nem vágnák meg, amit mondok, mert a nagyipari élelmiszer előállítás ezt érzékenyen fogja venni. Az élelmiszer előállítás során a földolgozás alatt a frissen leszedett élelmiszer mindenből veszít a földolgozás alatt. Ezt, hogy kicsit mérsékeljék, engedélyezik, megismétlem, engedélyezi, főleg az EU-s szabványok, meg amerikai szabványok is engedélyeznek bizonyos ízfokozókat használni. Ezek az ízfokozók a szerencsétlen embert, akinek ugye lassan már nincs olyan élvezete, mint valamikor régebben volt, az étkezés az élvezeti forrása. És annyit eszik az ártatlan, hogy ezek az ételnek nevezett, de nem táplálékok lerakodnak a szervezetbe, és tulajdonképpen károsítja. Ehhez tartoznak hozzá azok az anyagok, hogy vízmegkötő és zsírmegkötő. Ezek foszfátok, foszfátvegyület, nátrium, foszfát és egyéb foszfátok. Na most az ízfokozó az nátrium-glükamát. A Szegedi Egyetemről származott el az a Novák doktornő, aki jelenleg államtitkár az egészségügyi minisztériumban, és most levetette az óvodák, bölcsödék, iskolák asztaláról a sót és a cukrot. Nagyon jól tette, de még mindig nem tudja elérni egy nemzeti kormányzat sem, hogy az Unió által engedélyezett kiegészítőket, ízfokozókat Magyarországon ne lehessen használni. Egyetlen egy dolgot lehet megtenni, hogyha a honpolgár nem eszi meg. Tehát nem kell megvenni azt, amire az van írva, hogy nátriumglükamát van benne, meg nátriumbenzoát. Ez az egyik olyan tartósítószer, amire a Paplajos professzor barátom azt mondta, hogy életveszélyes. Ő a benzolgyűrűt mondta, hogy emiatt nem szabad. Na most a nátriumbenzoátot irdatlan mennyiségben használja mindenki a házi befőzésbe is, holott az a régi, tisztességes pasztörizálás az tökéletesen elég. Na most a másik, amit el kéne mondani ezekről a szerekről, hogy amikor vízmegkötőt megeszik az ember, ami foszfátvegyület, akkor azt teszi, amit tisztességes családokban már nem használnak mosószerben sem, mert a foszfát a természetet károsítja. A mi kolbászunkba pedig beleteszik. A mi kolbászunkba és például a kockazsírba, abba is van vízmegkötő, hogy ne essen szét. Az otthon kisütött zsír, az ugye a bödönbe kerül. De ez egy papír akármibe, fölrakják 10 magasra, és nem vetemedik a kocka. Hogy kéne elmondani, hogy az emberek odafigyeljenek. Van egyébként 2 előadásom, amit Pesten a Gellért-hegy oldalába, a Szent Margit gimnáziumba tartottam. Dr. Müller Károly előadása, megnézheti bárki. Ott bővebben kifejtettem, meg 2x30 percen volt.
Térjünk vissza ide, ehhez a kis Müller piachoz. Ez a védjegy tulajdonképpen, hogy Müller doktor ajánlásával azt sugallhatja minden embernek, hogy ez nem biotermék, de megehető. A másikokra én nem mondok rosszat, de annyit, hogy sok mindent ki kéne köpni. Nem csak, hogy bekapni nem szabad, hanem ha véletlen bekapta, ki kell köpni. Na most a kistermelők, ezek nagy része zákányszéki kistermelő, 90 óta ismerem őket. Megbízható, jó termékeket hoznak, és kisipari termelésből, mondjuk a Marstéren kaphatók kisipari míves kolbászok, szalámik, disznósajtok. Szeretném fölhívni a figyelmet, hogy ezeknek egy része, ugye költségcsökkentés miatt, elmegy a metróba, megveszi a fél disznót, ami nagyüzemi disznó volt, broiler disznó, vagy broiler csirke, és azt szépen elviszi a Marstére, mint kistermelőit. Rendkívül veszélyes a dolog, mert a népi bölcsesség az mindig elmondta, hogy az olcsó húsnak híg a leve. Na most híglevű valamit megenni, azt nem nagyon szabadna. Nem szabad. A betegségeink nagy részének az oka az, hogy nem kapjuk meg a mikroelemeket, néha a makroelemeket se, nem kapjuk meg a teljes aminósavsort, ebből vannak eszenciális aminosavak, amit ugye be kell vinni. Na most ezek a broiler állatok, ezek nem tartalmazzák a teljes aminosavsort. A másik, amivel szintén itt nem lehet találkozni, ez a fehér cukor. A fehér cukrot már régóta mondják, hogy a fehér méreg. El kell hinni, hogy igaz. Mindenki nagyon szereti, imádja, de tulajdonképpen a teljes anyagcsere sort azt lezárja, úgy, mintha a mikroszórós területről, a beágazó csőről kiágazunk és elengedjük a vizet. A mikroszórók nem fognak dolgozni. Ugyanígy van a szervezet is, és ugyanígy van tulajdonképpen mondhatnám úgy, hogy a glükoneogenezis. Ez egy olyan folyamat, amikor a szervezet előállítja a glükózt. Hogy miből állítja elő, tehát zsírból, fehérjékből, előállítja. De amikor bevisszük a cukrot neki, akkor nem kell dolgoznia. És tulajdonképpen beszélhetnénk nagyon komoly dolgokról, keressük, milliárdokat, dollármilliárdokat költenek arra, hogy a rákot mi okozza. Miért nem nézzük már meg, hogy a szerencsétlen cukor mit okoz? A foszfátokat miért nem nézzük már meg? Ha az internetre rákattint valaki és a foszfátokat megkeresi, akkor azt mondják, hogy a gyerekeknél ez a hiperaktivitás, meg mit tudom, összefügg a foszfátfogyasztással. De ez nem bizonyított, mert egyetlen cég sem hajlandó erre költeni, megbízni az akadémikusokat, hogy keressék már meg, hogy mit okoz a foszfát. Végezetül szeretném elmondani, hogy pár hónapja voltam Pesten egy konferencián, aminek dr. Áder János volt a fővédnöke, és az egészségügyi miniszter a védnöke. Négyzetméterenként 2 akadémikus volt ott, nagyon színvonalas előadásokat tartottak, és mindenütt tulajdonképpen az hangzott el, hogy a lakosság civilizált területen, nem csak Magyarország, a lakosság 1/3 cukorbeteg, 1/3 elhízott, egy másik 1/3 túlsúlyos, és tulajdonképpen azt mondják, 50 éves kor után már nem lehet lefogyni. Beszéltek itt a leptinről, beszéltek inzulinról, egyebekről. Tudni kell azt, hogy körülbelül 600 enzim dolgozik az emberi szervezetbe, van egy olyan 60 hormon, és ezeknek a működése abban a pillanatban, amikor nem kap meg mindent a szervezet, bizonyos időnként, mert tolerál, rengeteget tolerál, beszélünk arról, hogy el vagyunk savasodva, meg mindenféle, de sokat tolerál az emberi szervezet, egyszer csak kimerül, ez a kiégési szindróma, és akkor elfárad, nem tud dolgozni, nem tud lépcsőt mászni, így jár az ember. No most ezek
a dolgok, amit itt lehet kapni, és meg lehet enni, ezek segítik a szervezetet ahhoz, hogy táplálékot kapjon, de hangsúlyozom, hogyha valaki áttért ezekre, még mindig nincs biztonságban, mert még mindig ezek az élelmiszerek is hiány tüneteket okozhatnak. Tehát ehhez bizony az amerikai módszer szerint táplálékkiegészítőket meg kell enni. Meg kell enni. Mindenkit óva intek a Norbi-féle nátrium, csökkentett nátrium tartalmú sótól, mert ő káliumot tett bele helyette. A kálium az meg szívméreg, a nátrium meg táplálja a szívet. Ez ilyen egyszerű. Nagyon tudom ajánlani a parajdi kősót, amelyik piszkos, mert a tisztított már nem ugyanaz. Ebben 83 elem van, ebből vannak mikroelemek, makroelemek, ez kell. Nem túlzottan, de ez kell. Amit ki kell venni az élelmiszersorból, az a nátriumglukamát, a nátriumbenzoát és a nátriumfoszfát. Megemlékszem, még egyszer, ezeket tilos megenni, mert ezek mérgek. Akármit mond az engedély, hogy szabad beletenni. Ez csak arra jó, hogy adnak a bizonyos nagy élelmiszer előállítónak a haszna ne csökkenjen. Mert mindenki tudja, ha elviszi a friss kolbászát a füstölőbe, mire leveszi 10-15%-kal kisebb. Ha beletette a vízmegkötőt, zsírmegkötőt, ugyanúgy 1 kg 5 deka, amikor leveszik, sőt 2 hónap múlva is. Ezt a szervezet nem tudja lebontani, nem tudja alkatrészekre vágni, és nem tudja fölhasználni. Végtelen köszönöm ezt a megszólalási lehetőséget, és szeretném elmondani, hogy más is. Vigyen nagyítót magával az üzletbe, olvassa el, hogy amit megvesz, mi van benne, és ne vegye meg, hogyha ilyen szerek vannak. Amit még a dohányosoknak mondanék, lehet 200 féle vegyi anyaggal pácolni a dohányterméket, de van olyan dohánytermék 2-3, nem mondom a nevét, mert reklám lenne, amiben nincs E. Elmondta egy dohányzásról leszokni vágyó ember, hogy előtte 10 szálig eljutott, amióta E-mentes cigarettát szív, 3 elég naponta. Tehát ezek a kiegészítők arra valók, hogy az ember hozzászokjon a termékhez, nagyon szereti, és minél többet egyen. Itt van a lehetőség, nem akarok itt nagy szavakat használni, vigyék ki Afrikába, vigyék ki az éhezőknek ezt a fölösleges élelmiszerterméket, ami Nyugat-Európában is van, és ránk zúdítottak. Ezek, megmondja bármelyik olvas kollégám, hogy mióta, 90 óta ezek a engedélyezett szerek mindenféle termékünkben szerepelnek, azóta megháromszorozódott a hasi, rákos, gyulladásos tünet. Megháromszorozódott. Na most elmondták, a halál a belegben lakozik, és meg is halunk. Tehát higgyék el, hogy lehetne ezt egészen az elejétől kezdeni a kis csecsemőnél. És már csecsemőkorban az anyának a szokásai a 3 éves gyerekben már átmennek, és amikor azt mondja, hogy fúj, meg fúj, és ezután már a gyerek az ösztönerején nem hallgat, csak az anyjára. Úgyhogy anyukák, hallgassatok az okosabbra, meg a saját szívetekre. Köszönöm szépen a megszólalást. Van még másik kérdés? Azoknak a nézőknek, akik megszívlelik az ön tanácsait, és nem a mennyiségre, hanem inkább a minőségre törekszenek a táplálkozások terén, kérem, hogy egy kicsit jobban mutassuk be ezt a kis üzletet, pontosan hol vagyunk, Szegeden, és hogy milyen termékeket kínálnak itt az árusok, a termelők. Igen, köszönöm szépen. A Nagykörúton vagyunk, a Berlini körút 6 szám alatt, itt az állatpatika mellett, amit sokan is ismernek, a Újhíd felé, ahogy mennénk, ez itt van a nagy rendőrség után. Az árusaim nagy része zákányszéki, és most megragadom az alkalmat, hogy bárki, akinek egy garabonyi
otthoni finom terméke van, nyugodtan jöjjön be, itt eladhatja, és most már lehet látni, hogy van mozgás, tehát jönnek a vevők is. A megszokott árusaim, hát nem tudom, kicsit félrelépek, a szappanos ülésről jön, ez házi szappan, mosószerek, és mind olyan, hogy természetes anyagból. A kenyerünk az a Mórahalmi, Rózsa utca 4-ből, a Gárdján Tibornak a házi kemencében készült kenyere, ami 1/3 rozsliszt, 1/3 teljes körlésű rozsliszt és búzaliszt. És ezt a kemencét úgy, ahogy régen, fával fűti föl. A teljesünk az a pap Karcsi felesége, Etelka, ő kint legelő magyar tarkáknak a tejtermékeit hozza be, merem ajánlani, nagyon sokan szeretik, viszik. Húsosunk már több van, Domaszéki Zombori Zoli, ő az utolsó, aki beszállt, ő szerda délutánonként szokott jönni, rendkívül finom pörccel, töpörtővel, egyebekkel. A Savonya Tibor, ő szintén tőzsgyökeres zákányszéki, az ő termékei is csodálatosak, és a Farkas Csamongó Zsolt, ő volt az első húsosunk, hát az ő termékeit is kell dicsérni. Úgyhogy mindenki kóstolgatja, és jó. Hát a zöldségfélét, meg egyebet, aki tud hozni, az hoz. Van itt házi szappan, kecsketeljes szappan, és egyebek ásott halomról. Hát őnekik nem olyan nagy a forgalma, hogy megérni, hogy valaki itt árulja, de itt a reklám, itt a telefonszám is lehet rendelni tőlük. Körülbelül ennyit tudok mondani, hát mindig bővül majd. A következő bővülés az lesz, hogy vágópontunk, hogyha meg lesz Zákányszéken, akkor, amit úgy szívnak, ugye, hogy lapos mellű futómadár, ez Strutz emu. Ez csodálatos hús, de lesznek egyéb húsok is. Tehát, és tulajdonképpen, ha megrendelik a húst, akkor csütörtöki vágásból pénteken megveszi a friss húst, és azt hétvégén egészen friss húst tud főzni. Tehát nem fagyasztott, nem ilyen, nem olyan. Mert a házi disznóvágással is ez a baj, hogy le van fagyasztva egy fél évre. A hét mely napjain jöhetnek a vásárlók? Ez is változott már. Kedd péntek délután volt 1-től 5-ig az igazi főpiaci napunk, jelenleg is péntek délután van, de most már szerdán délután és csütörtök délután is van eladónk. Eléggé kiesik a hely. Azok jönnek ide csak, akik direkt ezzel a céllal jönnek. Kevés az átmenő forgalom, de szaporodik. Egyre többen keresik a kistermelői termékeket.